három vlogmas részt fel tudok venni. Tudom, hogy nem elsőjén kezdtem, de esélytelen lett volna most felvenni, mindegy. De itt vagyok, és megpróbálok. Úgyhogy ma lesz egy vlog, lesz egy ilyen sminkelős, és lesz egy ilyen, hát kicsit lelkezősebb vlogmas rész, ha minden jól megy, persze. Úgyhogy csak gondoltam, most bejelentkezem, és elkezdem a videót. Izgalmas egyébként, nagyon. Szerettem ezeket a videókat, és komolyan 2 éve nem volt, ami nagyon durva. Még 2 év alatt nagyon sok minden történt is, de itt vagyok újra, ez a lényeg. Remélem, ennek örültek ti is. A mai napom most szabad. Háttérben megy a mosógép, nem tudom, hogy mennyire haladszik be, és mennyire zavaró, de hát otthon létnek meg a szabadnapnak hogy szokták ezt mondani, apró örömei, úgymond, az ilyen háztartásbeli dolgok. Majd később még, hát is olyan nem kell főznöm, tésztát kell majd kifőznöm a bolonyai mellé, mert múltkor csináltam, és raktam el egy adagot, és ilyenkor azért tökre áldom az eszem, hogy rakok a fogyasztóba egy adagot mindig ezekből, mert akkor így mondjuk, ha dolgozom, és tudom, hogy még nem lesz rá időm, hogy főzzek, vagy nincs kedvem főzni, akkor is van mit ennem olyan napokon, amikor dolgozom, és tényleg nincs rá időm főzni. Mint például ma, hogy lenne rá időm, csak ma inkább takarítani szeretnék, meg helyett most meg találkozok délután barátnőmmel, és ezek elviszik annyira az időt, hogy ne tudjak nekiállni úgy főzni. Úgyhogy ilyenkor tökre jó, hogy van 1-2 adag étel a fagyasztóban, ami a következő mondjuk 2 napra elég, ami a munkával fog telni. Utána meg majd úgyis kitalálok valamit. Úgyhogy most csak megköszöntem, hogy sziasztok, élek, létezek, minden, és akkor hozom nem sokára a videókat, megcsinálom, meg minden. Úgyhogy sziasztok! És arra gondoltam még, most így eszembe jutott, közben így gondolkodtam, hogy itt pörgettem a különböző social media felületeket, hogy kárpótlásra egy picit, mivel hogy egyrészt nem elsőjén indul ez az egész, másrészt nem lesz minden nap vlog, mert esélytelen, hogy én minden nap tudjak posztolni, mert azért nem dolgozom annyit ebben a hónapban szerencsére, de akkor is azért ezt így nem tudnám úgy kivitelezni a munkanapokon, mert hogy azért akkor 7-kor kelek reggel, és este fél 9, inkább 3-4-9, mire hazaérek, tehát akkor így nem. Azért arra gondoltam, hogy bár vlog lesz a neve, de hogy nem csak 24-ig lesznek videók, hanem így egész hónapban. Tehát most ebben a hónapban elárasztalak titeket elég sok videóval, nyilván nem 24-jel, de megpróbálok azért így, hát ilyen heti 2-3 videót azért felrakni, úgyhogy mondjuk akkor nem 24, de mondjuk ilyen 12 videót azért úgy megpróbálok nektek posztolni. Lesz benne, ígérem, hogy főzős videó is, mert többen kértétek, hogy legyen, úgyhogy az is lesz, meg lesznek, minek hívják ezt, ilyen kis beszélgetős videók, meg sminkelés, meg még mindenféle fajta, úgyhogy visszajönnek a régi videók, vagy a régi videók közül lesznek mindenféle kis dolgok, úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog nektek. És most ez így eszembe jutott, úgyhogy gondoltam, ezt így megosztom még veletek. Úgyhogy megyek is, mert mindjárt lejár a mosógép, és akkor utána pedig kitelegetek, aztán hajat mosok, és akkor lassan indulok is majd. Sziasztok! Ahogy látszik, már megmostam a hajamat. Ez a kis tüncs az itt a nálóilletet akar élni, de nem. Csikus felcsatoltam, elfelejtettem, hogy kimostam a törölközött, a hajtörölközött, amit arra használok, és az az egyetlen, amivel szeretem a hajamat szállítani. És mivel egy héten egyszer mosok hajat, azért mert nekem ez vált be.
és azóta nem törik annyira meg minden, úgyhogy ja. Na mindegy, viszont most hát akkor így levegőn fog nagy részt megszáradni, mert így télen azért már nem szeretem teljesen levegőn szárítani. Nyáron egyébként én ki vagyok vele békülve, de így télen azért szeretem, hogyha rendesen szárítom meg, mármint minek hívják ezt? Hajszárítóval is. Nem tudok gondolkodni ma, mindegy. Tegnap se. Sőt, most ez a hét ez ilyen, hogy tegnap is, meg tegnap előtt is a munkában konkrétan mondtam, tegnap már mondtam a vásárlóknak, hogy sorry, ilyen activities nem kéne veletek, mert hogy nem igazán sikerült beszélni semmit. Például kártyával ugye szoktak nálunk fizetni, és volt az egyiknél, hogy és ugye most nálunk is az üzletben vannak ilyen kuponnapok, amit így a cég csinált, mindegy, és lényeg, hogy kártyával fizetett az egyik vásárló, és jön, hogy is mondta, hogy is mondtam neki, ja igen, hogy mondja, hogy kártyával szeret fizetni, mondtam az összeget, és kérte a PIN kódot az olvasó, a kártyaolvasó, és mondom neki, hogy legyen szíves, ütse be a kupont, és nézem a csaj, hogy mi, és először nem esett le, és jaj, mondom, a PIN kódot légy, bocs, mondom, ez a nap, és akkor csak nevetett, mert ugye péntek volt tegnap, és nevetett, hogy jó, hát megérti, hogy mi újság. Úgyhogy ennyi. Most van, mennyi az idő? Mindjárt mondom. 11:30, 2 körül találkozok a barátnőmmel, 1 órán van nagyjából még elkészülni, tehát mert olyan mi? Dehogy is, 11:30, akkor nem, akkor még 2 órán van, akkor még nyugiba 1 órát még száradhat a hajam, nagyjából levegőn, úgy nagyjából. Raktam rá olajat is, úgyhogy szépen be tudja magának szívni, mert és picit több olajat tettem rá, mint amúgy szoktam, mert elfogyott a hajpakolásom, csak nem vettem még. Látjátok, van egy kis göndör tincsém, mert alapvetően kis göndör a hajam. Hát nem göndör, hanem még kis lámos is itt hátul. Még mindig olyan. Na mindegy. Szóval lényeg, hogy ja, úgyhogy tegnap se tudtam már beszélni, ezt akartam ebből kihozni. Na mindegy. Most várom, hogy száradjon a hajam, addig nézek sorozatot, meg most keresek tortilla receptet, mert akarok majd csinálni tortillát holnapra. Mert van még bolonyaim, azt mondtam, hogy vettem ki bolonyait. Ugye azt csináltam valamelyik nap a hétfőn, azt hiszem, vagy kedden, most tudom melyik nap, mindegy, és elraktam egy adagot, és hát ez több adag, nyilván nem csak egy, hanem elraktam egy ilyen edénybe így több adagot, és szoktam néha ilyet csinálni, hogy mondjuk, tehát mondjuk, hogy nem tésztával akarom mennem valami másra, akkor így mondjuk is így tortillával is, azt nem akarok venni, de így meg azért jobb. Úgyhogy csak annyi, hogy lehet, hogy ráírok anyukámra, hogy van egy receptkönyv, amiben van tortilla, és az zseni az a tortilla recept. Ilyen nagyon egyszerű egyébként, nem is kell hozzá sok minden, és megírok, szerintem ráírok, hogy legyen szíves, nézze meg, és írja le nekem azt a receptet. Úgyhogy ja. Na, sziasztok! Most értem haza, most van ilyen 5 óra. 58, 16 óra 58 van pontosan. Ilyen 2:30 körül találkoztunk, és egy kicsivel előbb, és tök jót kávéztunk, meg beszélgettünk, meg ettünk, meg ilyenek. Úgyhogy nagyon jól éreztem magam, remélem, hogy a barátnőm is. És akkor most az lesz a nap hátralevő részében a terv, hogy pihenek, meg majd még kell később szerintem 7 óra körül szerintem elég, ha főzök ki tésztát a holnapi ebédemhez, és akkor ennyi. Meg majd veszek még, bocsi, csak érezett ideg, szóval még veszek majd egy jó meleg, forró fürdőt, mert hideg van kint egy csöppet.
Odafele még találkoztunk vele, odafele az úton esett. Most már legalább elállt az eső, de még mindig kegyetlen hideg van kint. De tényleg nagyon-nagyon jót beszélgettünk, és úristen, tehát még mindig tudtunk volna, csak szegénynek ment a vonata. Úgyhogy nem tudtunk beszélgetni, de megbeszéltük, hogy mindenképpen találkozunk még, és még beszélgetni fogunk. Mert igen. Szerintem a nagy lámpát most lekapcsolom. Bőven elég nekem ez a kicsi. Szóval, ja. Úgyhogy ez az annyi mára. Egész jól bírta a sminkem amúgy. Egyedül, ami lejött, az a ceruza, de hát ezt nem is vártam, hogy tartson sokáig, csak ja, úgyhogy az kb. Már nincs. De minden más tök jól. Ja, meg az orromra jött le egy kicsi, mert kifújtam az orrom, de a többi az még mindig tök szép. Úgyhogy ennyi. Simát most kicsit arrébb dobom. Úgyhogy most csillezek itt a kanapén egy kicsit, aztán nekiállok. Leszedem a szárítóról, ami olyan, elpakolom, és akkor nekiállok mosogatni, aztán bocsánat, aztán akkor lassan nekiállok megfőzni a tésztát, közben tusolok egyet, mert tényleg fázok, nagyon hideg volt kint, pedig vastag kabát volt rajtam, de azért kicsit átfagytam, aztán meg pihenek a holnapra. Úgyhogy ennyi, csak gondoltam, bejelentkezek. Ja, meg megpróbálom megvágni még ma a videót a holnapra. És akkor ki tudom tenni az első vlogot, az első vlogmas részt. Így 3-án. Hát jobb később, mint soha nem. Na jó reggelt, úgy döntöttem, hogy ez ilyen 2 napos vlog lesz. És tudom, hogy korábban azt mondtam, hogy így a munkanapon nem nagyon fogok videózni, és alapvetően ezt tartom is, mert hogy a munkanapok nagy része az hétköznap van, és akkor tényleg úgy van, hogy mint most is, hogy már 4-8-kor felkeltem, vagy kicsivel 4-8 után, és most már 3-4-8 van. De hogy így gondoltam, azért beköszönni be tudok. De mit akarok mondani, utána viszont este már nem biztos, hogy bejelentkezek, vagy ha be is fogok ezentúl esetleg jelentkezni munkába, akkor nyilván napközben nem fogok, mert a munkáján nem akarok. De lehet, hogy így reggel este egy ilyen gyors hello, jó reggel, sziasztok, mi újságra így beköszönök, aztán utána meg megyek is tovább. Hát most azért már nagyon hideg van, 2 fok, vagy 3, sőt, -fokot írt a reggel most a telefonom. Ahogy nagyon durva. Úgyhogy én is most szépen meleg ruhát fogok húzni, és kezétek el, hogy kaptunk ilyen céges pólót. Ez a pulcsit. Alapvetően nincsen céges ruhánk, hanem a saját ruháinkat hordjuk. Mondjuk ez nekem nagyon fura volt egyébként, így hogy elmondva az előző munkájámhez képest, mert ugye ott a pólónk az ilyen céges volt, és ott kvázi munkaruhában kellett dolgozni, ami fekete volt. De olyan szinten fekete, hogy fekete felső, fekete nadrág és fekete cipő, és az nagyon fura volt nekem, mert előtte ugye nem volt olyan hely, ahol úgymond kértek munkaruhát, de az általában az, hogy mondjuk a recepció, hogy csinos felső, csinos nadrág,
de hogy nem volt így konkrétan szín meghatározó, vagy valami, csak mondjuk, hogy legyen csinos, hogy így amúgy, de nem volt elvárás, vagy az, hogy sminkelj minden nap, amikor dolgozott. Tehát értitek, szóval ilyesmi jellegű elvárások nem voltak. Itt viszont voltak az előző munkahelyemen, ugye minden nap sminkben kellett lenni, mikor dolgoztunk, és feketében kellett lenni, és nekem például ez nagyon-nagyon-nagyon nehéz volt megszokni, és nem volt annyira komfortos, őszintén mondjam, legalábbis az elején, mert nem azt mondom, hogy én a világ minden színét hordtam, de hogy azért így szerettem néha színeket is hordani, és így viszont nagyon rossz volt, hogy tényleg az elején megszokni azt, hogy mindig feketében voltunk. Elvileg ugye ez azért van a legtöbb helyen, hogy ugye ne úgymond az emberre figyelj, hanem ugye a termékekre, és valamilyen szinten ez egy tök jó marketingfogás, és ezt ugye nagyon sok helyen, meg ugye ezért a fekete az elegáns, csinos, tehát hogy ugye ennek van ilyen több magyarázata, hogy miért kell feketében lenni, és ennek egyébként alapvetően tök jó magyarázata van, és tök logikus, ha végig gondoljátok, de nekem, aki azért úgy szeretett néha szint is vinni, jó, mondjuk a nadrágom általában mindig farmer volt, így egész felnőtt életemben szinte, tehát hogy így ez oké, de ugye azért felsőkben szerettem azért színeket hordani, és így például nekem ez nehéz volt megszokni, de bele lehet egyébként jönni, viszont ugye most, hogy majdnem egy évig feketét hordtam, így most meg az volt nehéz megszokni, hogy ha mondjuk egy színes felsőbe megyek, vagy mit tudom én, éppen úgymond nem sminkelek ki magam, akkor nem fognak rám szólni, hogy de nincs megcsinálva a sminket, de nem tudom, de nem feketébe jött, értitek, és ez most annyira fura, hogy ja. Nem mindegy, csak ennyit akartam így elmondani. Úgyhogy most mindjárt felöltözök, aztán pedig elindulok a városba, illetve hát dolgozni. A városban vagyok, csak szóval elindulok dolgozni. Az a szerencsém egyébként, hogy viszonylag közel lakom a munkahelyemhez, úgyhogy sétálni fogok. Viszont tegnap már előkerült a sapi, mert hát most már azért hűvösek vannak, és a fejem is szokott fázni, meg a fülem is, és mindig azért felhajtani a kapuszt, de az nem. Úgyhogy igen, sapiban dolgozok, mert igen. Meg a másik az, hogy frissen van most van a helyem, úgyhogy azért is. Én ilyenkor mindig szeretek, meg tényleg most már eljött az időszak, hogy kénytelen az ember sapiban menni, legalábbis én, mert igen, csak majd akarok venni egy másik sapkát, mert ez, amin van, ezt amúgy szeretem nagyon, ezt a sárga sapit, csak az a bajom vele, hogy nagyon lenyomja a fejemet, de hát mindegy. Na jó, nem beszélek most már tovább, mert nagyon sokat beszélek, és el kéne indulnom. Úgyhogy, és ha minden jó megy, akkor még a mai napon, még vasárnap, látni fogjátok a videót. Lehet, hogy kivételesen délután, mert nem tudom, hogy mikorra tölti fel sikerül feltölteni a videót, pedig tegnap este már elkezdtem feltölteni a videót, és még mindig nem sikerült neki feltöltődni. Tudom miért, igen, persze, este kikapcsoltam mi ez? A wifi-t. Mindegy. Na, akkor majd jelentkezek még, sziasztok! Sziasztok! Ma már 4-e van, bocs, hogy kiég, nem így jobb egy kicsit. Szóval ma már 4-e van, és szerintem most lezárom ezt a vlogmas részt. Ugye az első részben sminkeltem. Most egy ilyen párnapos vlog jön, és ezt látjátok, ugye most ez a lezáró rész. Holnap megint fogok vlogolni 2 napot, mert most megint lesz 2 napom szabad, és tervezek még felvenni 1-2 videót holnap, remélem, hogy tudok megint felvenni. Hát legalább egy holnapi nap, mondjuk akkor a holnapi napról egy vlogot, és akkor még mellé mondjuk még egy valami videót nektek. Most éppen vacsizok, egy sima ilyen sajtos meleg szendvicset eszem, aztán még nézek hozzá egy agymenőkrészt, aztán tusolok és fekszem, alszom. Csak gondoltam, beköszönök, és ezzel le is zárom a videót. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, remélem, hogy tetszett ez a videó nektek,
írjatok kommentet, hogy mit látnátok szívesen még így a Vlogmas alatt. Vigyázzatok magatokra és egymásra is, és találkozunk egy következő részben. Sziasztok!